Mi bent készültünk a Franca Mamma risotto, ugye azért van, mert adtam egy neve az édesanyám. Nagyon fontos a fondo, ami használjuk a risottóból, ami én nagyon szeretem, a salottehagyma, magyaróhagyma, mert ad egy kis édes íze az egész, és van pár titka, ami mondjuk mi használjuk a rakszósz, ami főzünk külön egy alap páncélból, és ez is nagyon segíteni adni több íze, rák íze. Lehet tengeri gyümölcseit csinálni, sima parmezános risotto nagyon szeretik szarvasgombával, friss szarvasgombával, amikor szezon van. Most mondjuk van spárga szezon, egy jó zöld spárga risotto rákkal is nagyon finom, vagy pancettával egy kicsit húsos legyen. Folyamatosan kell keverni a risotto, és vajon nélkül lehet csinálni egy jó krémes risotto, nem csak extra szűz olívaolajban, sóból, semmi más, tehát ilyen könnyű dolog, de nagyszerű. Nem vagyok sommelier, de nagyon szeretem a borokat. Én nagyon ajánlom egy proseccot a risotto mellett, egy jó friss prosecco.